A minőségi időt látják, köszöntöm Önöket! Magyarországon sok európai országhoz hasonlóan egyre gyakoribb, hogy a fiatal felnőttek nem költöznek el otthonról, helyette akár 30 éves koruk felett is a Mama Hotel szolgáltatásait élvezik. A jelenséggel összefüggésben egyre inkább kitolódik a családalapítás, gyermekvállalás kezdete is. A mindennapokban Péterjéről, a jelenség okairól és következményeiről beszélgettünk dr. Kaba Imre szociológussal. Köszöntöm a stúdióban! Kezdjük talán egy ilyen fogalomtisztázással, hogy ki is számít Pán Péternek, és mi az a Mama Hotel? A Pán Péter fogalom, a Pán Péter jelenség fogalma 1980 óta ismert azokra a fiatalokra, hát akasztják rá, vagy azokra a fiatalokra jellemző, akik valóban kitolják a felnőtté válás folyamatait. Az életeseményeik egyre később következnek be, a leválás a szülői háztól, az önálló háztartás, önálló család kialakítása, a párkapcsolataik is végtelenül kitolódnak, és nagyon háttérbe szorul például a házasság intézménye. Nagyon kevesen választják ezt. A gyermekvállalás talán a legsúlyosabb következménye. Hát, hogy mekkora nagyságrendről beszélhetünk, a legutóbbi vizsgálatok szerint körülbelül kétharmada a 18-34 éves fiataloknak Magyarországon még a szüleinél él, nincs önálló háztartása, és a szülei gondozzák, a szülei tartják előtt, ezt nevezzük Mama Hotel jelenségnek, amely szükségszerű velejárója a Pán Péter jelenségnek. Mi okozza ezt a jelenséget, minek köszönhető, hogy ez így alakult? Igen, most itt az elején kiemelném, hogy nagyon súlyos előítélet a Pán Péter jelenséget a fiatalok nyakába sózni, úgymond, hogy lusták, és ez a generáció közel se olyan jó, közel se olyan aktív és felelősségvállaló, mint a korábbiak voltak. Kitolódnak ezek a felnőtt felelősségek szükségszerűen. A világ vált ilyenné, a posztmodern, a posztindustriális világ, ahogy mi tudósok nevezzük, rendkívül hatékonnyá vált a termelés folyamata a világban, ezt nevezzük posztfordi gazdaságnak, amely a fordival szemben 8-10-szer akkora hatékonysággal bír, ez két következménnyel jár. Egyrészt csökken a szükséges munkaerő száma, aránya, és ez Magyarországon is nagyon jól megfigyelhető. A 80-as évek végén, a 90-es évek elején pár év alatt 1,4 millió állás szűnt meg a társadalmilag szervezett munkavilágában, tehát miről beszélünk, rendkívüli mértékben lecsökkentette ez a hatékonyabb termelési folyamat a szükséges humán erőforrás iránti igényeket. A másik viszont, hogy ehhez a magasabb rendű gazdasági termelői tevékenységhez sokkal nagyobb úgynevezett termelői hozzáadott érték szükséges, azaz sokkal többet kell tanulnia egy mai fiatalnak ahhoz, hogy sikerre elhelyezkedjen, egyáltalán elhelyezkedjen ezekben a posztfordi cégekben. Tehát ez az a két nagyon erőteljes folyamat. A társadalmilag szervezett munkavilágának radikális csökkenése, az állások, a betölthető állások rendkívül mértékű csökkenése, a másik pedig a továbbtanulás iránti kényszer rendkívüli hatása. Ez is nagyon jól megfigyelhető. 20 év alatt meg kétszereződött a 20 évesek körében azok aránya, akik tovább tanulnak. És hát legyünk őszinték, a továbbtanulás. Ezek a rendkívüli intellektuális befektetések azok, amelyek a jövőt megteremthetik. Hát miért is ne fektessenek be a fiataljaink a boldogulások, a sikerük, a boldogságuk érdekébe, és ez nagyon sok időbe és nagyon sok pénzbe kerül, sokkal többé, mint korábban. Azért az is jellemző, hogy akinek van munkája, az is otthon marad a szülőknél. Ennek mi lehet az oka? Ez elég ritka jelenség. Nyilvánvalóan az egzisztenciális biztonság megteremtése nagyon szorosan kapcsolódik ezeknél a fiataloknál a munkahelyi biztonság megteremtéséhez. Rengeteg olyan fiatal van, aki igen, állást kapott, de nagyon komoly kihívásokkal kell szembenéznie. Nagyon komolyak a kockázatok ebben a tekintetben, tehát nem igazán meri erőforrásait erre fordítani egyrészt, másrészt pedig még nincs neki
nem igazán van. Ez a hihetetlen drága befektetés, ami a mai generációra jelentkezik, ezt úgy, vagy generációnál jelentkezik, ezt úgy nevezzük, hogy a generációk közötti hidak szétmorzsolódása sokkal nagyobb a befektetés egy-egy családnak, egy-egy fiatalnak ahhoz, hogy felépítse felnőtt egzisztenciáját, és sokkal kevesebb az ipari társadalmakban a támogatás. Tehát miről beszélünk? Megint csak a társadalom, a közösség az, amely megnehezíti, hogy hamar saját egzisztenciát teremtsenek. Mennyire más ez a helyzet ahhoz képest, mint amikor néhány évtizeddel ezelőtt több generáció hasonló módon együtt élt egy háztartásban akár? Én azt mondom, hogy a mai generáció együttérése, a mai fiatal generáció az idősebbekkel sokkal harmonikusabbá tehető, sokkal több alapja van annak, hogy soha nem látott boldog családok alakuljanak ki, ahol kedves emberek veszik körül a fiatalokat. Láttunk ilyen jelenségeket, és tulajdonképpen ez a közös, kölcsönös befektetés a fiatalok jövőjébe radikálisan megváltoztatta a generáció közötti viszonyokat. Sokkal demokratikusabb, sokkal együttműködőbb lett. Míg korábban mondjuk az én beat generációm, amiről érdemes néhány szót ejteni a későbbiekben, hát, hogy is mondjam, rendkívül szigorú feltételek között, meghatározott keretek között szinte sinneken, sínpályákon folytatta az életét, mert nem is voltak ilyen kihívások, hogy másként kellett volna élnünk. A szüleink példája, mintája tökéletesen illeszhető volt a mi jövőképünkbe, tehát nem volt akkora radikális váltás a két generáció beilleszkedési sikere, metódusa között, mint manapság van. Ma együtt érdemes működni. Nagyon sok sikeres családot látunk, és a sikeres családból kerülnek ki a sikeres fiatalok. A Mama Hotel ennek tulajdonképpen pozitív környezetet adhat, tehát nagyon-nagyon jól is elsülhet az, hogy együtt építik, tudatosan együtt, kölcsönösen beszélgetve erről, tanácsot adva és nem parancsokat adva, egy egészen más pszichológiai légkör alakult ki ezekben a Mama Hotelekben. Van egyébként ennek a Mama Hotelnek egy ilyen túlgondoskodási velejárója is? Lehet rosszul is csinálni, természetesen. Mindig fel kell hívni a figyelmet arra a fiataloknak, és ez a szocializációs kötelessége tulajdonképpen a mai felnőtteknek, meg mindig is az volt, hogy igen, azért egyértelművé tegyék, hogy merre kell fejlődnie, melyre kell fejlesztenie magát, milyen kötelezettségei vannak, ezeket természetesen ki lehet tolni az időben, de a családdal való együttműködés is egy tisztességes konszenzus tárgyát képezheti, hogyha a szülők ebből a szempontból jól szocializálják a gyermekeket. Nem kell kétségbe esni. Elsősorban rajtunk felnőttökön múlik, hogy milyenek lesznek a gyerekeink. Korábban is említettem már, és én is a felvezetőben mondtam, hogy a gyermekvállalás kitolódása az egyik legsúlyosabb következménye ennek a jelenségnek. Erről egy picit beszéljünk bővebben. Mondjuk most átlagban hány éves korban vállalnak a fiatalok gyereket, és mire számíthatunk mondjuk nem tudom, a következő 10 év viszonylatában? Igen, így is meg lehet ragadni, hogy mikor vállalják az első gyermeket, ami talán ennél pregnánsabban mutatja, hogy micsoda hatalmas nagy probléma. Ha úgy tetszik, az emberiség, a civilizációs evolúció egyik legnagyobb kihívása a gyermekvállalás. Nem kitolódása, hanem csökkenése. Átlagosan egy felnőtt férfi és nő 2,2 gyermeket vállal, és akkor az úgynevezett biológiai reprodukció tökéletes. Akkor ugyanannyian leszünk 50 év múlva is, mint most. Jelen pillanatban az 1,1-et közelíti, tehát fele annyit vállal. Itt most elsősorban Európáról és a fejlettebb gazdaságú társadalmakról beszélek. Fele annyit vállal egy-egy párkapcsolat fele annyi gyermeket bocsát ki a társadalomba, mint amennyi biológiai reprodukciónkhoz elegendő lenne. Óvatos becslések szerint 2050-re
a mai Magyarország területén 7 millióan leszünk mi magyarok, hogyha így folytatódik a történet. A másik ennek nagyon súlyos következménye, mi felnőttek, amint öregszünk, nyugdíjasokká válunk, nem lesz, aki eltartson bennünket, hihetetlenül. Eltorzultak az arányok, erre nagyon komoly, nagyon súlyos figyelmeztető adatok állnak a rendelkezésünkre. A legóvatosabb előrebecsések is azt mutatják, hogy 15-20 éven belül nem tudja megtermelni az aktív kereső népesség a nyugdíjasok eltartásához szükséges plusz erőforrásokat, már csak azért sem, mert az emberi élet hossza is növekszik. 20 év alatt a nők 8, a férfiak 5 évvel élnek tovább, a várható élettartamuk ennyivel növekedett, és hát reméljük, hogy ez a továbbiakban is növekedni fog. Tehát ez a két folyamat, hogy csökken az eltartók száma, aránya, másrészt nő az idősebbek élettartama, nagyon-nagyon súlyos gazdasági problémákat okozhat. Akkor ezek szerint önök szakmailag úgy tekintenek erre a jelenségre, mint megoldandó problémára? Természetesen úgy tekintünk rá, két megoldás is van. Egyrészt természetesen jobban kell támogatni, bátorítani a fiatalokat arra, hogy gyermeket vállaljanak, hiszen a génjeink nem változtak, az ösztöneink nem változtak. Vizsgálataink szerint éppen a felsőoktatásban tanulók akarnak a legtöbb gyereket. Megnéztük a 18-25 év közötti magyar fiataloknak a gyermekvállalási hajlandóságát, amit komolyan szeretnének, ahány gyereket szeretnének a jövőben vállalni, fölnevelni, és 30%-uk legalább 3 gyereket szeretne az egyetemistáknak. Tehát a vágyak megvannak, és a körülményeket kell javítani ahhoz, hogy ezt teljesítsék. Mindenképpen ez a Bamba Hotel jelenség segíthet ezen. Segíthet a közösségi erőforrásainkból a támogatás, a fiatalok fészek rakásához kapcsolódó támogatás. Nagyon-nagyon nagy segítség lehet a fiatalok életének biztonságosá tétele, vagy biztonságosabbá tétele szempontjából a munkavilágának megváltozása. Vannak pozitív példák, ahol, és most nem akarok céget mondani, de jól ismerem, az egyik fiam ott dolgozik, tehát egy kicsit közelebbről is ismerem ezt a nagyvilág céget, ahol azt mondják, hogy kedves fiatalok, hát az a természetes, hogy gyermekeket fogtok vállalni. Nézzétek csak, most építettük ezt az óvodát, most újítottuk föl, sószoba van, hogy a gyerekeitek ne legyenek betegek, hamar visszagyertek, lovagolni visszük őket. Mi az, hogy visszafogadunk? Nagyobb becsben tartunk, hogyha gyermekes anya vagy, hiszen az egy más, az egy felnőttesebb munkaerő, és nekünk is egy plusz hozzáadott érték az a felnőtt, akinek gyereke van és gondoskodik róla, sőt együtt gondoskodunk. Érezze azt a munkavállalónk, hogy mi munkáltatók közösen vállalunk felelősséget, ha úgy tetszik, segítünk az erőfeszítéseikben, hogy gyerekeik legyenek. Apu, anyu, menjetek, vállaljatok gyereket, mindent megteszünk, hogy visszagyertek, mert mindenki jól jár. Mi jobb munkaerőt kapunk, ti pedig egy szebb, jobb, izgalmasabb életet. Viszonylag közismert azért már az elmúlt években mind a Mama Hotel, mind a Pán Péter szindróma fogalma. Hogyan szokott ez megjelenni, akár a sajtóban, akár erre-arra, merre járunk a világban? Hát igen, Pán Péter figuráját 1915-ben találták ki, aki a soha nincs országban él, ahol nincs felelősség, és a tündérporral minden gondot, bajt meg lehet oldani. Igen, a 80-as években kezdték először ezekre a otthon henyélő fiatalokra, akikről azért remélem, hogy egy kicsit másképpet sikerült kialakítanom az előző mondataimban, ezekre az otthon henyélő fiatalokra akasztották rá. Szerintem hozzá nem értés, felelőtlenség, rossz hozzáállás, hogyha a Mama Hotelt is rakjuk negatív sztereotípiákkal, és a Pán Péter jelenséget is hát úgy tekintjük, mint az fajzott következő generáció. Mi se voltunk angyalok, sőt, azt kell mondjam, a beat nemzedék sokkal radikálisabban szembe került a szüleivel.
láttuk, tudtuk, hogy az a szakasz a civilizációs evolúciónak, amelyet megértünk gyerekekként a szüleinkkel, egy gazdagodó szakasz volt. Nagyon szépen épült, szépült az otthonunk, a lakásunk, és a szüleink azt kérték tőlünk, hogy lakd be, és te is csak ezt csináld, amit én csináltam, látod, milyen sikeresek vagyunk, itt a minta, mi vagyunk a modell. Ma ez nincs, ma nincs univerzális modell, de akkor volt, nagyon sikeresek voltak a felnőtténk, az egy szép időszak volt, de mi keveseltük ezt. Egy új generáció újat, mást akart, hosszú hajjal, meg farmerral tiltakoztunk, nem azt akarjuk, mint ti. Magunkat is akarjuk látni a saját világunkban, radikálisabbak voltak a Beat mozgalom fiataljainak a megnyilvánulása, és tényleg át is alakítottuk mi Beat generáció ezt a világot, élménytársadalomról beszélünk, ami nagyon-nagyon komoly, és tényleg egy egészen más világ, mint amiből mi jöttünk. A Mama Hotel és a Pán Péter kifejezések is szerintem inkább arra engednek asszociálni, hogy a férfiakat érintő, vagy fiúgyermekeket érintő jelenségről van szó. Ugyanakkor arányban igaz ez fiú és lánygyermekekre, vagy egyáltalán érdemes-e külön kezelni a két nemet ilyen tekintetben? Vannak különbségek, de alapvetően hasonló kihívásokkal nézünk szembe. A Slingli jelenség az szinte természetesnek tűnik, tömegesnek tűnik, és terjed, hogy nem kötnek semmiféle, nem kötik le magukat semmiféle kapcsolatban a nők sem, hanem először felépítik a karrierjüket. Aztán amire fölépül már, nem nagyon lesz párkapcsolat, és gyerek meg még kevésbé. Néha bizonyos szélsőséges megnyilvánulásai a Pán Péter jelenségnek, pánpankákról is beszélhetünk, a nőknél még radikálisabban jelentkezik. Úgyhogy őrájuk jobban kell vigyázni, nagy valószínűséggel a pánpankákra. Ha már említett, hogy vigyázni kell rájuk, igen, milyen megoldása lehet ennek az egész jelenségnek, mit gondolnak erről, hogy visszafordítani, vissza kell le egyáltalán? A generáció közötti együttműködés egy másik szintje, színvonala, mint amit korábban mi megszoktunk és kaptunk. Feltétlenül az együttműködésre kell, a türelemre kell, a kölcsönös befektetésre kell helyeznünk a hangsúlyt, és sokkal nagyszerűbb egy sikeres Pán Péter szülőinek lenni, mint a mi szüleink, amit tőlünk kaphattak. A közös, kölcsönös felelősségvállalás és erőfeszítés eredménye közös és kölcsönös siker. Tehát én azt mondom, hogy az egyik legfontosabb a kibocsátott családokban, a legfontosabb feltétel a kibocsátó családokhoz köthető, és a Mama Hotel pozitív értelmű gyakorlása, pozitív értelmezése az egyik legfontosabb, de nagyon fontos a munkáltatók előbb elmondott hozzáállásának, hát elszaporodása, vagy gyakoribbá válása, és természetesen a társadalmak közös erőforrásainak fokozottabb figyeléssel erre való összpontosítása. Itt azért a felsőoktatást jobban kellene, feltétlenül jobban kellene támogatni, hiszen ez a közösségnek és az egyéneknek is a legfontosabb befektetése a jövőbe. Nem ezt látjuk, több segítséget kellene adni, több ösztöndíjat kellene adni. Lássanak világot, legyen érdemes visszajönniük. Egy olyan világot kell teremtenünk, de mindenképpen javítja az életük minőségét, a hozzáállásukat, jövőépítésük esélyét, hogyha egy kicsit világot látnak, és nagyon komoly támogatásokkal a tanulásban, nem csak anyagi, hanem munkáltatói, szülői és közösségi ösztönzéseket és segítséget kapnak. És ez segíthet abban, hogy aztán ki tudjanak repülni a fészekből? Hát nézze, ez csak az egyik. Természetesen, ha megadatik, akkor azonnal repülnek természetesen. Nekem az a véleményem, hogy 20 éves fiatalok, ahogy szinte genetikailag kódolt, hogy gyereket akarnak, párt is akarnak, és önálló életet is akarnak élni. Tehát szinte genetikailag arra
predesztináltak, ösztönzettek a mai fiatalok is, hozzáteszem, de talán egy kicsit még erősebben jelentkezik ez a társadalmi kihívás, mint korábban, hogy önállóak, felnőttek legyenek. Itt nagyon komolyan el kellene azon gondolkodni, és vannak rá példák, hogy az idősebb korban, akár 35-45 éves korban való gyermekvállalás, hát egészségügyi alapjait megteremtsük. Vannak olyan népek, amelyek 160 évig élnek Magyarországon, meg 120 évig. Ők, az ő titkaikat lehet, hogy el lehetne lesni, barackot esznek mindenféle formában, és kevés húst, és sokat mozognak. Tehát vannak olyan technikák, amelyekkel ki lehet tolni biológiailag, és erre szerintem minden esély megvan a gyermekvállalást. Hát akkor legyen 35 és 45 között gyereke, de legalább 2-3 gyereke minden felnőttnek. Ennek megvannak szerintem. A biológiai alapjai, a társadalmi alapokat is meg kell teremteni, és csak az egyik az anyagi. A másik a hozzáállásunk, az attitűdjeink. Ahogy mi felnőttek, döntéshozók, gondolkodunk a Pán Péter jelenségről. Lehet így is, és szerintem ez a Pán Péter jelenség pozitív forgatókönyve. Nagyon jól kijöhet ebből az emberiség, és sokkal boldogabbak. Most látjuk, a vizsgálataink azt mutatják, hogy sokkal boldogabb felnőttekké válnak azok a mai fiatalok, akik Pán Péterként még 22-24 évesen el se kezdték szinte a felnőtté válás, és igen boldogtalanok azok a felnőttek, akik 18-20 évesen lezárták mindent, úgymond elsiettek. Ez a világ nem erről szól, tehát arra kellene figyelmeztetni a fiataljainkat, hogy ne zárd le gyorsan a felnőtté válást, mert tényadatok, szociológiai tényadatok bizonyítják, hogy rosszul jössz ki belőle, boldogtalanabb leszel, mint hogyha vállalod a Pán Péter életformát. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat, és segített eligazodni a témában. Én is nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Nézőinknek pedig köszönöm a figyelmet, viszontlátásra!